Festő, tud, miféle festő? Az olyan képfest, ad neki a mesterséget. Eleve személybe fénykép nélkül. Úgy. Ismer maga olyan festő? Ismerek, Léder ott lakik a városba. És az a Léder osztó festette már valakit ilyen módon? Igen, Szűz Máriát. Úristen, milyen bolondok vagytok! Bolondok? Halottakról fényképet, aki tart, azon nem ütközik meg senki. Ha előtte lehet, utána miért ne lehet? Megcsinálja azt neked a Léder úr. Te elmondod neki tövűre hegyire, hogy a tudom milyen kinézésű, és úgy megfesti neked, mintha szólani akarna. Holnap neked induljon, és délebédre itt a festőben, megértette? Úgy megfesti holnap délutánra, mint reggel az eget a nap. Itt van a kereszt a ház tetejére, hová tegyem? Sár, jobban tegye Lázár a keresztet. Hát a közepére! Tegye csak oda Lázár bátyám. Hát megértünk ezt a napot is. Mert Hát ezelőtt 10 héttel nem is gondoltuk volna, hogy a mai napon a teúházadban meg lesz terítve az asztal. nem, de megvan. Hát csak még az ennyiben nincs. Minden ott a fiókban. Megterítsük azt is, ott az ideje. Hát én úgy gondolnám, hogy ott van az ideje. Ha lennél olyan jó, most megterítetnénk műkedtel. Műkedte? Hát csak műkedtel. Gyere, Sári, hadd dolgozzanak ők is. Foglalj helyet, Lázár bátyám. Köszönöm. Na, befejeztük, csak még a keresztet kell féltenni rá. Ezt a házat négy. Hanem most valami egyébet szeretnék építeni. Nem házat, hanem templomot, amire 17 esztendel vágyakozom, hogy arra is feltessem a keresztet, amit idáig olyan nehezen hordoztam. Mindnyájan hordozunk keresztet, Lázár bátyám, s méltó helyre akarjuk felütni. Ez az emberi élet. Hát akkor át senki sem hordozott itt. Nagy keresztek, nagyon méltó helyre. Hát én a helyet ki is nézem. Annál méltóbbat szív, lélek nem is találhatnak. Ott a tetőn jó magasan. Ha benyom a szememet, még most is látom magam előtt, mint az Isten ül várakozva. Csak éppen falat kéne vonni köréje, és kész lenne a templom. És mi az akadály? Meg kéne tisztítani az utat, ami felvezet, és magamot, hogy feljuthassak. Akarat van, Abban. és mi nincs? A segítség. Értem. Segítesz nekem? Segítek, mert maga is segített nekem, igaz önkéntelenül, mert az én utamot is megzavarta volna Boróka, és lelkémet a vágy. Maga viszont megelemezte a házasságot, és a szenvedésből megtisztulva ébredtem fel, igaz, hogy boldogtalanul. Jaj, tudom, mit okoztam neked, Péter. Mert titkon figyeltem, hogy miképpen viseled szerelmi sorsodat. Erős ember vagy is tisztom. Ha nem lennél ilyen, én nem jöttem volna nagy titkommal. Mert nagy titkom van nekem, Péter. Amit veled ellenet tettem, az mind az én nagy titkomból való. Bocsáss meg nekem, segíts nekem. Borókával? Véle van a nagy titka? Véle. Ilyen sátán maga. Sátán! Nem, Péter. Igaz ember vagyok. Gyötrődő igaz ember. Csak éppen titkom van, de ez a titok tiszta. Mondja hát meg. Megmondom. Eltökéltem, hogy neked megmondom. Boróka nem az én lányom. Nem a maga lánya, Nem. hát úgy vér szerint nem az enyém, hanem egyébként. De soha nem mondtam senkinek. Te vagy az első. Nem jön be ide senki? nem, mondja csak bátran. Amikor ezelőtt 20 esztendőre meghalt a feleségem, én egyedül maradtam abban a hegyi hajlékban, amit te is jól ismersz. Szerettem a feleségemet, nem akartam az emlékét eltemetni, hogy újra házasodjam. Azt hittem, hogy megbolondulok. Ismertem ott egy családot, azok párszorok voltak, oda néha-néha elmentem. Volt nekik 5 ügyes gyermekük. Ez a gyermek 5. ez Boróka. És hogy került magához, miként? Hát hogy került volna? Elkértem, csak ide adták, örökre. Azok a pásztorok most ott élnek fönt a hegyön? Nem, azok még akkor elköltöztek más országba. Ezt értem idáig, csak kettőt nem értek. Az egyik az, hogy miért kellett titkolni a dolgot, és a másik az, hogy miért ne lehetne félhez adni. Hát a kettőnek egy oka van. Mégpedig az, hogy Boróka mai napig is úgy tudja, én vagyok az édesapja. Hát amit kicsi volt, nem mondtam meg. Most, hogy nagy lett, most nem merem megmondani, mert félek, hogy lelkében megrázkódik. És amúgy egyébtől is félek. Mitől? Félek, hogy eltalálom szalasztani. Többet nem merészkedik, egyfelé halok hálni vele. Nem merészkedik? A vadalány. Ha van, ha nem van, meg kell mondani neki az igazat. Segítesz nekem? Én mondjam meg neki. Se. Én kinek még a sebei nem gyógyultak be, hogy újra felszakadjon, amikor látom a szemét és hallom a hangját. Azt hiszi, nekem nem volt elég ebből a megpróbáltatásból. Én is ember vagyok. De erős ember vagy, Péter. Veled baj nélkül átmegy Boróka ezen a pallón, és nekem is meg lesz az utam fel a tetőre, hogy a templomot építhessek magamnak, és feltessem a keresztes rá. Én állítsak jászol mellé mindenki, miközben nekem is korog a lelkem. Azt hittem, hogy vég a szerelemnek. Akartam, hogy vége legyen, s vége van. Hát akkor mit épülsz?
Aki sáskán akar élni a pusztába, az nem menne az éléskamrába. Akkor mit csináljon? Mit csináljon? Kérjen meg apósomat, az öreg Ambrus. Tudom, hol a szavár. Micsoda, mit tud? Kikutattam a helyet, ahol a szavár tartózkodik. Mondd hát meg. Azt nem mondom meg, csak egyedül neked. Népszerűs. Vállalom a dolgot Lázár bátyával. Csak ugyan megvan a szamár vállalat. Megyek magával fel a helyre, és mindent eligazítunk. Helyes. Hol van a szamár? Annak ára, hogy azt megmondja. És mi az ára? Hát, hogy mi ketten hányunk egy. Annyit nem adok. Az pedig nem sok. Egy éjszaka hamar eltelik. Előtte szépen megmondod nekem, hogy hol van a szamár, akkor meglátom, hogy mit tudok csinálni. Hát, ha én előbb megmondom, hol a szavár, de megcsalsz engem. De hát, ha te csalsz meg engem. Attól nem kell félni. Itt van a faluban. Azt nem mondom meg. Látod a saját szemeddel? Ingyen azt sem mondom meg. Akkor távozz innen ki a házból! Nem teszem meg, amit kértem! Nem! Mivel érdemeltem meg, hogy engem mindenki így megveszed? Még egy ilyen buta szamar a szembe is, amilyen te vagy! Ha te, mennek meg lesz az ára! De Isten megpofoz téged! Én a szamarat megférgezem, hogy dögöljék meg! Mi a baj? Mi a baj? Kísértésnek voltam kitéve. Pénzt ajánlom! Egy éjszakát töltsek el, azt ajánlottam. Hogy egy éjszakát töltsél véle? Töltök én! Ez az arra! Szenvedni akarok! Lehet, hogy egy csókét is megmondanám. Megadjuk! Állj be! A ablakára! Oda, oda! Péter! Ideje volna, hogy ennek a szamarasulóknak egyszer vége legyen. Tud magad itt tartani és állni? Eddig tudtam. Na akkor üljön le, és fogadja meg, hogy amit most tőlem hallani fog, arról lett az az életben soha senkinek nem szólt. Soha sem értettem, hogy az Ács miért nem akarta hozzám adni borókát. Ma aztán bejött ide az Ács, és felvette előttem a nagy titkot, ami ámula, és nem is egészen tiszta. De én elhatároztam, hogy a végére járok a dolognak, és magának ebben nekem segíteni kell. Bennem bízhatsz, azt az egyet mondhatom. Azt állítsa az Ács, hogy Boróka nem az ő lánya. Ne beszélj, Azt. hanem kié. Előbb fogadta egy pásztortól, ki még akkor elköltözött más országba. Hazudik? Hazudik az Ács, tudni akarom az igazat. Mi hát az igazság? Én csak annyit tudok, hogy ismertem volt a feleségét, és hogy volt nekik egy leánka gyermekük. Azt is hallottam volt, hogy az asszony meghólt. Mégpedig úgy 16-17 évvel ezelőtt bennégett egy csűrben a csíkszolvai búcsú alkalmából. De a leánka megmaradt, fenn az a hegyen az apjával. Ezt bizonyosan tudom. És Leánka gyermek volt. Leánka. Akkor én jól éreztem, hogy az Ács nem mondott igazat. Ő tudja miért, de egyet én is tudok. Azt, hogy itt világosságot kell gyújtani. Ért is néni? Világosságot kell gyújtani. Szabad! Áldom meg az Isten Péter! Mindennek áldását kérem, látsa háza végig. Köszönöm. Kutassak utána! Kutasson, de én ne legyek benne. Bízz csak reám! Most én mondtam Rózának, hogy jöjjünk el hozzá, mint a tékozó fiú, a tavasszal ő mondta volt, most én mondtam. Jól tettétek, üljetek le. A tegnap jöttem haza a kórházból, a csonka kezemet. Mi történt, s hogy van? A gép bekapta a kezemet, mint a farkas, 4 ujjamat helyből levetszette. Mint a falkor? Igen, mint a farkas. Én pedig Isten barma vagyok. Mindnyájan botlunk Kristó. De ekkorát senki sem botlott, mint én. Nem botlásban akartam első lenni, hanem a faluban. Immár így van. Így. Péternek volt igazas, nem neked. Azt én most belátom, és meg is tagadom azt a régi Kristófot, aki móságba esett. Sokat markoltam, és a nagy markolásban mindent elvesztettem. Még a 4 ujjamat is. Talán úgy kellett volna, hogy móság helyett
Én szamarat vegyek, ott kezdjem legalább. Mert talán nekem házam volna, s lelki nyugodalom. Sokat szenvedtem én is, Kristóf, de a sok szenvedésnél többet ér nekem, hogy az emberek bizakodnak bennem. Rózál is azt mondta, hogy benned segítő barátot talál. Sohasem felejtem el, Péter, hogy mit olvastam én a te asztalodnál abban a régi házban. Várjad az Urat, és őrizd meg az ő útját. Te vártad őt, és meg is őrizted az utat. Én is vártam, de az utat nem tudtam megőrizni. Mert a nyár folyamán eltökéltem magamban, hogy ott hagyom Kristófot, és ide jövök hozzám. Akkor történt a szerencsétlenség. Isten megmutatta nekem az elveszett utat, és most már ilyen formán halálomig nyomorék uram mellett maradok, akit el akartam hagyni, mikor még épp ember volt. Ne búsulj, Rózáli! Újra kezdjük az életet, mint a szenny. Tudjátok, mi történik most, mikor ti így beszéltek? A sorsad hógolyót adott a kezemben, hitből és szeretetből patyolat fehéren. És én elindítottam ezt a hógolyót, és most ahogy látom, görgeteg lesz belőle. Péter, add nekünk a szamarat! A szamarat, Hazudott! az ász, Nem az ács, hanem Panna. Megkötjük egy kerékkötőláncot, de nem tudja, hogy hol a szamár. Ígyen akart véteni a 6. parancsolat ellen. nincs, de nem búsulok, beszegegyek nektek. Húzza már nem kell. Nikita bácsom, a pakol mélyről is eljekek elíteni a szamarat, megértette? Egy életem, egy halálom. Ne búsuljatok, nektek adom a szamarat. Csak legyen meg. Bízzatok, hogy én bízom. Adná az Isten, hogy kerüljön meg, mert ez volt, ami neked is szerencsét hozott, Péter. Bízzunk, és menjünk Kristóf. Hazudott! Tudjuk már, gyere Rózáli! Hát ezek honnét tudják, hiszen én nem beszéltem senkivel. Az öreg mondta. Nikita! Ő. Hát ő honnét tudja? Látszott, tettek rá, s úgy vallatta. A zácson! Bennét az ácsot, egy pannáról beszélek. Mit mondott az ács? Én az áccsal nem beszéltem, hanem másokkal. És mások mit mondtak? Amit én, hogy Boróka édeslánya neki. Akkor én jól küldje be az ácsot. Lázár, gyere be egy kicsit. Üljön le egy kicsit beszélni azon magával. Maga miért nem mondott nekem igazat? Én? Üljön csak le. Maga azt mondta nekem, hogy Boróka nem édes maga, lánya magának, igaz? Igaz, én most is ezt várom. Feleségem mikor volt meg? A feleségem, hát az ugye ezelőtt 17 esztendője. Nyár ellen múlt 17 esztendője. Benne égette csőben a csíksomi búcsú alkalmával. Benne a bűből is búcsú. Volt egy édes gyermeket tőle, Leán. Volt. Ahol mi lett? Megfogott. Ezt maga nekem nem említette. Kifelejtettem. Ha érne, most hány éves volna? Hát ő most 21. S Boróka mennyi? Hát ő is 21. Esztendőre igen egyformák, és azon kívül maga nem mondta meg Borókára, hogy fogadott el. És ha fogadott, azt is félhez lehet adni. Maga viszont nem tette. Itt valami titok van Lázár bátyám, valami homály. Igaz? Nem lesz igen sok a vallatásból? Tudni akarom az igazat. Szeretem a leányt. Neképítem a tetőn a templomot. Ez az igazság. És a pásztor, akit örökbe fogadta, Az hazugság volt a pásztorban. Tudni akarod, loptam a leányt. Loptam magamnak a másik helybe. Loptam, megőriztem, felemeltem tisztaságban. Ez erőtelen Péteres ember. Nagy erő és nagy ember. Ott feküdne a hegyi hajlékban, és én vele szomszédos szobában, és érezni, ami az írásban van, hogy kemény, mint a pokol, a buzgó